Nemrég jelent meg június végén az Agrárminiszter 24/2020-as rendelete a termelői integrációs szervezeteknek az elismeréséről. Ez egy Magyarországon teljesen új együttműködési forma általánosságban. Most a mai megbeszélésen a különös fókusszal esik szó a szőlőtermelőkről. Eddig ez kizárólag a tejtermelőknél és a zöldséggyümölcs termesztőknél volt lehetőség elismertetni egy ilyen szervezetet. Ez gyakorlatilag arról van szó, hogy amennyiben megfelelő számú termelő tömörül egy egyesületbe, vagy egy cégbe, vagy egy szövetkezetbe, bármilyen jogi személyiséggel bíró együttműködési formába, akkor speciális jogosítványokat kérelmezhetnek az Agrárminisztériumtól. Van már például elkezdődött egy ilyen szerveződés? Én több helyen látok mozgolódást. Ugye itt a borpiaci helyzet ebben az évben nagyon más, mint tavaly évben volt. Jóval magasabb szőlőárat indokol a borpiaci helyzet a tavalyi szőlőáraknál. Én azt gondolom, hogy különösen ilyen környezetben nagyon fontos az, hogy a termelők összefogjanak, hiszen egy ilyen tavainál kedvezőbb időszakban az összefogás talán könnyebben ki tud alakulni, és mondjuk nehezebb időkben ennek a gyümölcseit le lehet aratni. Egy hegyközség is alkalmas arra, hogy egy ilyen szerveződés részt vegyen? Egy a hegyközségben mind a szőlőtermelők, mind pedig a borászok, illetve azok helyiben működő borászok, akik egyébként szőlőfelvásárlók tagsággal bírnak. Ugye a különböző érdekellentéteknek az egyeztetéséről és összeütköztetéséről szól egy hegyközségi szervezet alapvetően. A szakmaközi szervezetnek a lábait jelentik a hegyközségek. Ezzel szemben egy termelői integrációs szervezet pedig csak egy szakmát, jelen esetben a szőlőtermelőket fogja össze, tehát értelemszerűen a hegyközség az nem hivatott arra, hogy szőlőtermesztőknek legyen termelői integrációs szervezete, de itt más jellegű érdekképviseleti formák, egyesületek, akár szövetkezetek is kérelmezhetik ezt az elismerést. Milyen előnyökre számíthatnak azok a szervezetek, akik létrehozzák a saját csoportosulásukat? A legfontosabb az, hogy ez egy EU-s jogalappal bíró együttműködési lehetőség, egy együttműködési forma, és pont ezért kapott helyet az EU jogban a termelői integrációs szervezet, mert mindenki nagyon jól látja, hogy óriási érdekérvényesítési különbség van a mezőgazdasági termények és előállítói és felvásárlói között. Ugye ezt látható a szőlőpiacon is. Igazából én azt gondolom, hogy az egész magyar szőlőborágazatnak a fenntarthatósága, és azon belül is a szőlőtermelésnek a fenntarthatósága múlik azon, hogy hosszú távon egyensúlyban legyenek a felvásárlói és termelői érdekek, és ezt talán a múltban nagyobb kockázat nélkül kijelenthetjük, hogy ez nem így volt. Mi azt várjuk elsősorban ettől az integrációs formától, hogy megfelelő és jól működő érdek érvényesítő fórum tud lenni. Ugye nagyon fontos különbség például a termelői csoportokkal szemben, ami ugye már létező együttműködési forma, hogy itt úgy tud egyként fellépni a szervezet, hogy közben jogilag nem kell, hogy megvásárolja a terményt, hanem egyszerűen csak az érdekérvényesítésben tud előrelépni. Gyakorlatilag arról van szó, hogy egy ilyen szervezet olyan jogosultságokat kap, hogy gyakorlatilag a tagjaira nézve, ez nagyon fontos, a tagjaira nézve tud olyan kötelező döntéseket hozni, amik felülírják a versenyszabályokat. Gyakorlatilag összehangolt magatartást tudnak megvalósítani, el tudják dönteni, hogy milyen áron alul nem adnak el például szőlőt, hogy milyen minőségen alul, mert ez az is egy nagyon fontos kérdés, hogy milyen minőségen alul nem adnak el szőlőt szőlőfelvásárlónak, és végső soron akár még arról is szó lehet megfelelő körülmények együttállása esetén, hogy kiterjesszék a nem tagokra is agrárminiszteri egyetértéssel a régió nem tag szőlőtermelőire is a saját döntéseiket. Ez az ára nem vonatkozik, de minden más, például minőségi kérdésekre, technológiai kérdésekre vonatkozhat. Ez egy nagyon fontos ilyen koordinatív fórum is tud lenni, amellett, hogy nagyon komoly érdekérvényesítő tényező lehet.